attachée scientifique de l'Institut. Donc je vous souhaite la bienvenue à l'Institut français. Donc ce soir, c'est donc la dernière soirée du mois de l'environnement. Donc vous êtes comme d'habitude très nombreux et nous sommes ravis que vous soyez très nombreux à cette soirée. Donc je vais vous présenter les participants. Monsieur Laszlo Békési, qui donc lui va apporter sa contribution comme chercheur. Olivier Belval, qui est président de l'Union nationale de l'apiculture française, donc qui apportera son expérience de terrain. Nous avons monsieur Gergely Simon, qui lui est expert en chimie et qui représente Greenpeace. Et enfin, madame Rita Andorko, qui est experte en OGM et qui représente le ministère hongrois de développement rural. Donc je vais remercier notre partenaire, justement, le ministère hongrois du développement rural. Je vais remercier aussi les interprètes qui ont été là toutes ces soirées. Et puis je vais vous parler aussi d'un colloque que nous ferons la semaine prochaine, donc les 6 et 7 décembre, qui porte sur les nouveaux médias, où seront présents à la fois donc, des journalistes français et hongrois. Ça va commencer le 6 décembre, donc le vendredi 6 décembre à 15h, et nous espérons que vous serez aussi nombreux pour ce colloque. Je vous invite aussi à vous inscrire sur la page Facebook. Et enfin, que devais-je dire de plus ? C'est tout. Donc voilà, je vous souhaite tous une très bonne soirée. J'espère que vous reviendrez nombreux à toutes nos manifestations. Bonsoir. Et je passe la parole à madame. Szeretettel köszöntök én is mindenkit itt a Környezetvédelmi Hónap záró eseményen, aminek a címe, mint azt bizonyára önök is tudják, a GMO és a méhek, együttélés vagy sem. Megvalósítható-e a GM növényeknek és a méheknek az együttélése? Mielőtt átadnám a szót az előadóinknak, akik már bemutatásra kerültek, előtte szólnék egy pár szót arról, hogy mi is történik jelenleg nemzetközi szinten, illetve uniós szinten és hazai szinten a GMO-kkal. 2012-es adatok szerint a világban kicsit több mint 165 millió hektáron termesztenek génmódosított növényeket. Ezeket gyakorlatilag 10 országban termesztik a világon, ide tartozik az Egyesült Államok, Kanada, Argentína, Brazília, Paraguay, Uruguay, India, Kína, Dél-Afrikai Köztársaság és Pakisztán. Ez nagy számnak tűnhet, ez a 160 millió hektár, azonban azt meg kell említenünk, hogy az Unióban, az Európai Unióban a legtöbb GMO növénytermesztő ország a Spanyolország, ahol mindössze 120 000 hektáron termesztenek GM növényeket. És ez mindössze 0,1%-át sem éri el annak a területnek, amelyen a világon GMO-kat termesztenek. Pont egy évvel ezelőtt 2 országban tiltották be a génmódosított növényeket. Az egyik egy alulról jövő kezdeményezés eredménye volt, ez Peruban történt, 2012. novemberében, ahol bizonyára ismerik a Machu Picchut, mellette van egy Cusco nevű település, és Cuscoban egy 6000 fős közösség azt mondta, hogy a helyi fajtáikat szeretnék megvédeni, tisztán tartani ezeket, és ennek eredményeképpen betiltotta a kormány a GMO-k termesztését. Ugyanebben a hónapban, tehát 2012. novemberében, pont egy évvel ezelőtt, egy másik kontinensen, Afrikában, Kenyában szintén betiltották a GMO forgalmazását. Ott nem egy alulról jövő kezdeményezés eredménye volt ez, hanem a kormány látva egy tudományos publikáció, egy tudományos folyóiratban megjelent eredményeket, és ez pontosan egy francia professzor úr eredményeit taglalta, Seralini professzor úr eredményeit. Látva ezeket a kételyeket, aggályokat, illetve hogy a GMO-knak milyen egészségügyi hatásai vannak,
így a kormány elhatározta, hogy betiltja a GM növények termesztését. Hát nagyjából ez zajlik most nemzetközi szinten. Mi is történik az Európai Unióban? Az Európai Unióban jelenleg 2 génmódosított növény van termesztésre engedélyezve, az egyik a jól ismert MON 810-es génmódosított kukorica, a másik pedig az Amflora génmódosított burgonya. Az Amflora génmódosított burgonyát már nem terjesztik az Európai Unióban, bár az engedélyező határozatot még nem vonták vissza, illetve a BASF cég, ami kifejlesztette ezt a burgonyát, ez Európából kivonult, ami a génmódosított termékeire vonatkozik. Azonban a MON 810-es génmódosított kukoricát azt termesztik az Unióban, de Franciaországban is és Magyarországon is termesztési tilalom van érvényben. Mindezt azért mondtam el, mert nagyon hasonló Franciaország és Magyarországnak a megközelítése, ami a genetikailag módosított szervezeteket illeti. Magyarországon a közép-európai országok közül elsőként 1998-ban alkottuk meg az úgynevezett géntörvényt, ez szabályozza a GMO-knak a felhasználását, forgalmazását. Tehát ez 15 évvel ezelőtt történt. 2006-ban pedig az akkori 5 parlamenti párt teljes egyetértésben megfogalmazta Magyarország stratégiáját, GMO-mentes stratégiáját. Ezt azért szeretném megemlíteni, mert azt gondolom, hogy ha minden egyes parlamenti párt egyetért egy kérdésben, azért az elég unikális, nagyon nagy dolognak számít. Lehet, hogy több kérdésben még soha nem értett egyet az összes parlamenti párt. És mindez az egyetértés, ez gyakorlatilag tovább folytatódott az évek során, és 2012. január 1-től hatályos alaptörvényünk is tisztán és egyértelműen megfogalmazza a GMO-mentes stratégiára való törekvést. Tehát alaptörvényi, alkotmányos szinten határoztuk meg Magyarország GMO-mentes stratégiáját. Na és hogyan is jönnek ide a méhek? Ez egy jó kérdés, és miért is lett ennek a kerekasztalnak a címe az, hogy a GMO és a méhek. Ugye az, hogy ezt a GMO-mentes stratégiát, ami egyértelmű, ezt Magyarországon, ahhoz, hogy ezt minden lépésünkkel követni tudjuk, az első lépés az az, hogy ne engedjük be a génmódosított növényeket Magyarországra, tehát ne lehessen ilyeneket termeszteni. Hiszen, hogyha ezeket termesztenénk, akkor egy génmódosított növényt, ha elvetünk, mellette elvetünk egy hagyományos növényt, egy nem génmódosított növényt, vajon történik-e szennyeződés, vajon megvalósítható-e az, hogy egy génmódosított növény mellett egy nem génmódosított növényt termesszünk. És hát itt jönnek a képbe a méhek, hiszen bármilyen távolságot is alkalmazhatunk két terület között, ugye az egyik terület az az, ami génmódosított növényel van bevetve, a másik az az, ami nem génmódosított növényel van bevetve. Bármilyen távolságot, 200, 400, 800 métert is alkalmazhatunk, de hát ott van a szél, és ott vannak a méhek. A méhek akár 9 kilométerre is elrepülhetnek, és a lábukon hordozhatják a virágport, legyen az akár GMO-s, akár nem GMO-s virágport, és a növényekről szállva ide-oda ezt a virágport, ezt hordozhatják. És mielőtt átadnám a szót az előadóinknak, szeretném előre leszögezni, mint moderátor, hogy a beszélgetés, ennek a kerekasztalnak a beszélgetésnek a témája az a GMO és a méhek, és bár a méhekre nagyon sok egyéb hatás lehet, akár káros, akár kockázatos, legyenek ezek bizonyos betegségek, legyenek ezek paraziták, vagy más egyéb környezeti hatások, akár a növényvédőszereknek is lehet akár káros hatása, és ezek biztos érintőlegesen az előadásokban szerepelni fognak. Nagyon érdekes és komplex téma elé nézünk, de szeretném leszögezni, hogy ennek az estének a fő kérdésköre a GMO és a méheknek a kapcsolata. Köszönöm a figyelmüket, és most akkor szeretném felkérni Békési doktor urat, hogy megtartsa az előadását.
Tisztelt hallgatóság, kedves kollégák! Mindenkit szeretettel üdvözlök a Haszonállat Génmegőrzési Központ Méhészeti Intézetének nevében és a magam nevében. Előre bocsátom, hogy nem készültem egy nagyon magas szintű tudományos előadásra, de azt hiszem, hogy 10-15 perc alatt nem is nagyon lehet erre vállalkozni. Szeretném röviden összefoglalni azokat a lényeges kérdéseket, amelyek ezzel a témával kapcsolatban ma már közismertekké váltak, és a sajtó, a média révén már nagyon sokunkhoz eljutott. Többféle elképzelés van, ellenérv és mellette szóló hang. Ezeket szeretném egy kicsit abból a szempontból megvilágítani, hogy ma már ennek az egész kérdésnek akár 10 éves vagy néhány évvel még több múltja is van, hosszabb múltja, hogy mit is lehet ezekből leszűrni. A méhek szempontjából azt kell elmondanunk, amit valóban a sajtó is már jó néhány éve szellőztet és emleget, hogy a méheinkkel valamilyen probléma van. Elsősorban a tengeren túlon, az Észak-Amerikai Egyesült Államokban és Kanadában észleltek először olyan gondokat, hogy a méhcsaládok egyszerűen eltűntek. Nálunk ezt a korképet kaptárelhagyásnak neveztük el magyarul, ugye az angol neve az a CCD vagy CCD. Ezt egy ismert amerikai méhész író, Randy Oliver fogalmazta meg szemléletesen, amikor utalt a János Jelenések könyvébe, leírt a világ pusztulását hozó 4 lovasról, amelyet nagyon szépen látunk Albrecht Dürernek a világhírű metszetén is. Természetesen ezt a 4 lovast, ezt 4 olyan tényezővel hozta összhangba, kapcsolatba, amelyek ma minden bizonnyal ezt az eddig egyértelműen nem tisztázott kóroktanú betegséget jellemezheti. Ugye ő elsősorban a táplálékhiányt vette előre, hogy a méheknek megváltozott a környezete olyan mértékben, hogy nem jutnak hozzá azokhoz a megfelelő tápanyagokhoz, elsősorban a vegyes virágporhoz, ami nekik életfeltételük, szükségük van arra, mint egyetlen fehérjeforrás a utódaik neveléséhez. És természetesen a klímaváltozás, aminek mindnyájan érezzük a hatását, amellett a stressz is nagyon fontos tényező a méhek szempontjából is, ugyanis az intenzív termelés rendkívül sok stressz helyzet elé állítja a méheket. Majd a filmben természetesen fogják látni ezeket a kérdéseket is. Hát ő a 3. helyre tette a méreganyagokat és a GMO-kat esetlegesen kérdőjellel. Hát most én azért húztam ezt alá, mivel a mi esténken itt ezt szeretnénk előre tenni, illetve előre tettük, és hogyha európai szemmel gondolkodunk, akkor valószínűleg így is kellene tárgyalni ezt az egész kérdést. Tehát ma a mezőgazdaságból, és ugye hozzá kell tenni, hogy maguk által, a méhészek által is bejuttatott méreganyagok nagyon komoly stresszt jelentenek a méhek számára, amit nem lehet figyelmen kívül hagyni. És itt jön be a GMO, amiről még nagyon sokat nem tudunk, de az elővigyázatosság kedvéért ezekkel nagyon óvatosan kell bánni. És a 4. helyen vannak a kórokozók, ami azt jelenti, hogy az ismert méhkárosítók, a varroa, a nozéma, vagy az egyes vírusok szinte csak a hóhér szerepét töltik be. Tehát ezek az előbb említett tényezők meggyengítik a méhállományokat, csökkentik a rezisztenciájukat, és a kórokozók hatására következhet be a pusztulás. Hát, hogyha a magyar viszonyokat egy kicsit meg akarjuk világítani, akkor ezt az ábrát tudom mutatni, amely azt mutatná, hogy a méhcsaládok száma négyzetkilométerenként ugyanis alakul itt a kontinensen, és ezen látjuk, hogy ugyan itt ez a fekete szín, ez a 9, illetve 10 fölötti négyzetkilométerenkénti méhcsalád számot jelenti,
hogy ez gyakorlatilag Európában sehol sincsen ilyen sok méhcsalád, és ez egy kicsit ellentmond annak a problémának, hogy vajon pusztulnak-e a méhcsaládok, vagy vajon ilyen kérdéssel mi szemben állunk-e. Úgy néz ki, hogy nem, mert nálunk egyenlőre egy kicsit évről évre emelkedik a méhcsaládok száma. Természetesen a problémákat ez nem zárja ki, mivel az úgynevezett GMO kerekasztalban mi már évek óta tudjuk és emlegetjük, hogy a méheknek komoly szerepe lenne abban, hogyha Magyarország nagyüzemű táblákon GMO növényeket termesztenek. Elsősorban ez a bizonyos MON 810-es kukorica jönne szóba, vagy kerül szóba, amely egy rovarölő szert termel minden egyes sejtjében, és ez az a probléma, amivel a méheinknek szembe kell, szembe kell nézni. A kukorica virágpor ugyan nem a legjobb a méhek számára, nem a legértékesebb fehérjetakarmány, de közismert, hogy a virágporát nagyon nagy szeretettel behordják. Európában is a kukorica virágpor élen van a méhek által behordott és értékesített virágpor között. Most a méhekre gondolunk konkrétan, akkor azt kell megfigyelnünk, vagy azt látjuk, hogy közvetlen hatása lehet a GM növényeknek, ezen keresztül ugye elsősorban a virágpornak, mert abban vannak GM anyagok leginkább. Ugye mikor a méhek elfogyasztják, hogy a fiasítás elfogyasztja a virágport, amely a GM fehérjét tartalmazza, közvetett hatás lehet, hogy ez a megváltozott tulajdonságú növény valamilyen olyan anyagokat termel, ami eltérnek a normális, az izogénes növénytárstól, és ezt a méhek nagyon jól megérezhetik, kevesebb nektárt termelnek, vagy éppen nem vonzza úgy a méheket. És hát nagyon fontos, amit már említettünk is, hogy a transzgén pollen terjesztésében természetesen nagy szerepe van a méheknek. Mindestre el kell mondanunk, hogy a MON 810-es kukorica ezzel a bizonyos BT toxinjával közvetlenül nem pusztítja a méheket. Erre laboratóriumi kísérletek voltak, és ez azért nagyjából látszik, ugyanis ez egy lepkefélére, a kukorica molyra veszélyes toxin termel ez a növény. Mindestre azt viszont megállapították a kísérletekben, hogy valamilyen módon mégiscsak hat a méhekre, elsősorban a tanulékonyságukat rontja, és az általános rezisztenciájukat is csökkenti. Például ezzel a bizonyos egysejtű fertőzésre, a nozéma fertőzésre érzékenyebbé válnak. Aztán az is kiderült, éppen magyar kutatók publikálták, hogy ez a kukorica több százszoros toxin termel minden sejtében, mint amennyit egy permetezéssel rávisznek a növényre, amit legfeljebb egyszer kell megismételni egy évben. Az is kiderült, hogy igazából ezek a növények nagyon rövid életűek, mert ez a bizonyos hatékonyságuk, ez nagyon átmeneti, a szavatosság idejük hamar lejár. Kísérleti rovarokon már a 4. generációban rezisztencia alakult ki ezzel a méreg ellen, amit termel ez a növény. A toxikus hatások között különbséget kell tenni, és ezt is ma már jól lehet látni, hogy a durva mérgek úgynevezett akut letális hatást fejtenek ki, azonnal megölik a méheket, a kaptár előtt lehet söpörni az elpusztult méheket, és újabban viszont nem ezeket látjuk, és a toxintermelő GM növényektől is ilyen hatást lehet várni, hogy riasztja a rovarokat, vagy pedig éppenséggel az idegrendszerre hat, és finom ideg tevékenységeket változtat meg. Az is kiderül ebből, hogy az eddig alkalmazott úgynevezett LD50 értéket nem igen lehet most már az újabb szereknél alkalmazni, ami azt jelenti, hogy 100 méhből melyik az a méreg dózis, amelyik abból 50-et elpusztít. Ugyanis ezeknek a egész alacsony dózisai sem pusztítják el a méheket, viszont nagyon komoly élettani változásokat okoznak. Azért újabban
Ezeknek a kimutatása az úgynevezett szipóka nyújtási reflexet használják, azon kívül radar és mikrocsipeket szerelnek a méhekre, hogy tudják követni a méhlegelőre jutásukat és onnan való hazajutásokat, illetve a tanulás és a memória vizsgálata, ami a méheknél alapvető élettani követelmény, ilyen útvesztőkbe, ebbe a bizonyos T-cső útvesztőbe vizsgálják. Hát ezzel ábrázolnám, ezzel a kép mutatná be azt a bizonyos szipóka reflexet, ugyanis, hogyha édes anyagot közelítünk a méhek antennája felé, akkor a szipókája, ez kinyújtódik, kiöltődik. Most, hogyha enyhén mérgezett méheket alkalmazunk ebbe a tesztbe, amitől nem pusztulnak el, akkor ez a reflex lelassul, vagy egyáltalán elmarad. El tudjuk képzelni, hogy a méhek életében milyen változást jelent ez. És hát ezek a kis szerkezetek, amelyekkel meg tudják azt állapítani ma már, hogy a méh kimegy a méhlegelőre, és nem a legrövidebb úton jön haza, hanem tévelyek, tesz egy dupla annyi utat tesz meg, sokkal több nektárt elfogyaszt útközben, és ezáltal csökken a teljesítménye. És az útvesztő, amely úgy szintén bizonyítja ezeket a dolgokat, normálisan a méhek, hogyha itt cukoroldatot, illatát nyújtjuk feléjük, akkor itt a méhek gondolkodás nélkül bal oldalra mennek ebbe a csőbe. Hogyha ezeknek a méheknek a szervezete, az érzékszervei sérülnek a méreg hatására, akkor itt nem tudnak választani egyértelműen, hanem tévelyegnek ebbe az útvesztőbe, és ugye ezeket az LD50-es mérgező értékkel nem lehet megmagyarázni. Sajnos a vizsgálatokat a fajta tulajdonosok nem támogatják, nem biztosítanak anyagot hozzá, megfelelő anyagot, illetve hogyha publikálásra kerül a dolog, akkor bizony nem járulnak hozzá, hogyha olyan eredményt akar a kutató publikálni, amely nem egyezik az ő elképzelésükkel. Felelősségeket áthárítják, hogyha valakinek, egy ökogazdának vagy a méhésznek kára lenne a GMO növényből, erre a nemzetközi világban már sok tapasztalat van, hogy elhárítják a felelősséget. Viszont a jogtalan használókkal szembe kíméletlenül fellépnek. Mi az intézetünkben néhány évvel ezelőtt egy hazai pályázat alapján kezdtünk vizsgálatokat a MON 810-es kukorica pollennel. In vitro, tehát ilyen tenyészedényekben neveltünk GMO pollennel méhálcákat, illetve zárkába felnőtt méheket is etettük. Az eredmény az lett, hogy az álcák kisebb súlyúak lettek, mint amelyik izogénes normál kukorica pollent kaptak, természetesen néptempővel keverve, illetve a méhek között ez a bizonyos nozéma betegség erősebb volt, erősebben fellépett, mint az izogénes kukoricával etetettek. Még egy téma, amit meg kell említenünk a méhészek szempontjából az, hogy a GMO virágpor belekerülhet a mézbe, mint természetes alkotórész. A méhek a hordás során, nektárgyűjtés során belekeverik a virágport is a mézbe. A méznek természetes alkotórésze a virágpor, sőt az egyik legértékesebb anyaga, amelyben létfontos anyagok és fontos anyagok találhatók meg. Na most egy német eset kapcsán, amikor egy német méhésznek a mézét el kellett kobozni, amiatt, hogy belekerült ilyen engedély nélkül vetett GMO kukorica pollenje, az Európai Bíróság kimondta, hogy joga van a fogyasztónak a GM-mentes élelmiszerre, és ugye kártérítést kellett fizetnie a szennyezőnek, a méhésznek. Ugye a szennyeződés, a GM szennyezést tartalmazó mézet tehát nem lehetett forgalomba hozni, ez úgy tűnt, hogy ez meg is marad ez a döntés, azonban felülírni látszanak a bizottságnak az újabb javaslatai, hogy a mézre ugyanúgy vonatkozzon ez a bizonyos 0,9%-os jelzési kötelezettség, viszont az hamar kiderült, hogy a mézbe a virágpor aránya, az összes virágpor aránya sem éri el ezt a mértéket, maximálisan néhány 10%-ot, tehát
ezzel akkor nem érünk el semmit. Éppen talán a legjobb hír tegnap érkezett, kaptam én is ezt a hírt, hogy talán magyar kezdeményezés is van benne, hogy az Európai Parlament Környezetvédelmi Bizottsága javaslatot fogalmazott meg a parlament, illetve a bizottság felé, hogy a GM tartalmat fel kell tüntetni, és a virágpor összetevő a mézben, tehát nem lehet külön kezelni, nem lehet kivenni belőle, így végül is eljuthatnánk oda, hogy jelölni kell a GM tartalmat. Mi várható? Úgy tűnik, ez a bizonyos génháború folytatódik, bár mintha lenne reménysugár arra, hogy itt Európában sikerül közösen fellépni a GMO-k nagyüzemi termesztése ellen, és az is látható, hogy az együtttermesztésnek viszont nincsen lehetősége. Tehát a méhek miatt, különösen ilyen országban, mint Magyarország, ahol ilyen sűrű a méhállomány, nem lehet izolációs határokat húzni, mint ahogy a jelenlegi elképzelések pár száz méter, 400 méter, akkor a méhek 8-9 kilométerre is képesek elrepülni és elvinni a virágport. Magyarország GMO-mentes egyenlőre, és ezt a mentességet szeretnénk is fenntartani. És a GM-mentes méz nem csak a világ összes méhészének az érdeke, hanem mindannyiunké. A magyar méz egyenlőre ilyen szempontból biztonságban van, mert hogyha rákerülne a mézes üvegekre az, hogy GM tartalmú élelmiszer, nyilván, hogy nagyon sokat rontana a magyar méz renoméján. GMO-mentes országból GM-anyag-mentes mézet szeretnénk előállítani a magyar mézek nevében, ehhez szeretnénk ragaszkodni a jövőben is. Köszönöm szépen a figyelmet! Nagyon szépen köszönöm Békés úrnak a igen érdekes előadást. Az előbb elfelejtettem mondani, hogy egy kicsit megváltozott a program. A 3 előadás után következik majd a vita, beszélgetés, és ezt követi majd a film. És akkor most szeretném felkérni Olivier Belvárba az előadásának megtartására. Excusez-moi pour ce petit retard technique. Voilà, on va faire le plus vite possible. Très bien, je vous remercie de m'accueillir ici dans votre belle ville de Budapest. Et donc le sujet de ma conférence, c'est la défense des abeilles contre les pesticides et les OGM. Et donc je vais vous présenter 2 problèmes majeurs sur les abeilles, l'effet des toxiques sur les abeilles, l'effet des OGM, et surtout des solutions pour essayer de sortir de l'affrontement entre apiculteurs et agriculteurs. Donc l'Union nationale de l'apiculture française, dont je suis le président, représente 22 000 apiculteurs en France, dont 700 professionnels, environ 500 000 ruches, soit 40% des ruches de France. Je suis également vice-président du syndicat européen, European Professional Apicultors Association, et nous sommes membres également de la Fédération mondiale des apiculteurs, qui s'est réunie très récemment donc, à Kiev, en Ukraine. Donc en octobre 2013, il y avait 8500 apiculteurs rassemblés autour de l'abeille. Donc une déclaration solennelle a été prise par le président d'Apimondia à la clôture, déclarant que les abeilles sont des indicateurs de la qualité des agro-écosystèmes, qu'il faut mettre en avant l'importance
de l'apiculture, la production biologique en apiculture. Donc il faut reconnaître que les abeilles font partie des espèces en voie d'extinction, des espèces menacées sur la planète, que le problème de l'adultération du miel est un problème économique grave pour l'ensemble de la filière. L'adultération des produits de la ruche, pas uniquement du miel, est un problème grave pour l'ensemble de la filière apicole mondiale. Et dans ces déclarations, il y avait également, bien évidemment, un point sur les OGM, avec la volonté de l'ensemble des apiculteurs dans le monde de garantir la liberté du choix du consommateur, que le miel doit rester un produit naturel, qu'il est important d'évaluer l'impact sur la biodiversité de la mise en culture des plantes génétiquement modifiées, l'impact également sur les services de pollinisation donc, procurés par les abeilles en cas de mise en culture des OGM, et une affirmation ferme que les OGM sont des plantes pesticides et doivent être évaluées selon la réglementation qui règle la mise sur le marché des pesticides. Concernant les pesticides, la Fédération mondiale soutient les nouvelles lignes guides de l'Agence européenne, donc de l'EFSA, qui doit inclure les nouveaux modes d'exposition aux abeilles, pas uniquement la dose létale 50 qui nous était expliquée de façon assez brillante tout à l'heure par le docteur, excusez-moi, je n'arrive pas à prononcer son nom. Voilà. Donc, qu'il y ait également une harmonisation mondiale des procédures pour aller vers une réduction des traitements préventifs, des traitements prophylactiques, donc qui sont des traitements de plantes génétiquement modifiées ou de produits qui sont utilisés de façon préventive pour éviter que les plantes ne tombent malades. Pousser le développement de l'agriculture dans le monde vers l'agroécologie et dans toutes les instances mondiales en charge de la mise sur le marché des produits, éliminer les conflits d'intérêts qui existent dans toutes ces instances. L'imidaclopride donc est un produit systémique. La graine est enrobée d'une substance chimique qui se répartit dans le sol et remonte dans la plante, dans l'ensemble de la plante. Vous avez ici le tournesol avec quelques informations sur les concentrations qu'on arrive à retrouver dans les feuilles inférieures, les feuilles supérieures, le pollen et le nectar. La même chose arrive également avec le maïs, donc avec des concentrations qui peuvent être très fortes dans toutes les parties de la plante, y compris dans le pollen du maïs. L'abeille ne butine pas du maïs pour le nectar, mais elle en a besoin par rapport au pollen. Ça peut représenter 40% des apports en pollen dans les zones de culture de maïs pour les abeilles d'automne. En Italie, en 2007-2008, il y a eu une suspension en 2009, pardon, une suspension des néonicotinoïdes. Avant la suspension, le taux de mortalité était de 37,5% en Italie, la moitié après la suspension, et en parallèle, ce qui est très intéressant, pas de baisse significative sur les rendements en maïs dans ces zones-là. Tout ça, c'est lié à une étude scientifique qui est disponible en ligne sur le site de AppleNet. En France, il y a eu une forte mobilisation des apiculteurs suite à la mise sur le marché des néonicotinoïdes. On avait d'abord obtenu une interdiction sur le colza. Il devrait être prochainement interdit également sur le maïs. Mais un train peut en cacher un autre. Derrière, le nouveau cruiser vient d'être autorisé, le Cheyenne. Et puis derrière également sur le maïs, le Sonido. Le Sonido, c'est du thiaclopride. Ce tableau vous montre que le thiaclopride est nettement moins toxique pour les abeilles. Il est en haut donc, sur le tableau.
Il est nettement moins toxique pour les abeilles que les produits qu'il remplace. Simplement, des publications scientifiques nous montrent des interactions possibles entre le thiaclopride et Nosema serranae. Et le dosage par hectare est nettement plus important que sur les autres produits qui vont être suspendus. Concernant la France, les épandages aériens ont subi une grosse... il y a eu une très forte mobilisation des apiculteurs par rapport à l'utilisation d'hélicoptères ou d'avions pour épandre les pesticides. Et derrière, la promesse de la part du gouvernement d'une réelle interdiction de ces modes de traitement par rapport au très fort risque de dispersion des produits dans l'environnement et donc des risques sur pas uniquement la parcelle traitée mais sur les parcelles à côté. Au niveau européen, suite à l'étude scientifique faite par la France avec Michael Henry sur les effets sublétaux du thiaméthoxam et le rapport de l'Agence européenne sur les 3 néonicotinoïdes, on a obtenu une suspension partielle pour 2 ans sur quelques plantes et cette décision a récemment été attaquée par Syngenta et par Bayer et l'Union nationale de l'apiculture française défendra devant la justice européenne aux côtés de la Commission européenne. Les pesticides systémiques ne sont pas testés correctement sur les abeilles. Il est important de mettre en place des nouvelles lignes guides incluant les effets sublétaux montrés comme par le docteur précédemment sur la capacité de retour des abeilles à la ruche, sur leur capacité de thermorégulation, sur leur capacité d'apprentissage, etc. Il est important d'abandonner les traitements préventifs, prophylactiques sur les plantes dans le verdissement de la politique agricole commune. L'Europe doit également légiférer pour éviter les conflits d'intérêts dans les comités d'experts et le lobbying agressif de l'industrie. Corporate Watch Observatory met en évidence ce lobbying très agressif envers la Commission européenne ou les parlementaires européens. Et ça, ce n'est pas acceptable dans une démocratie. Est-ce que les OGM sont un réel danger pour les abeilles? Dans le monde, l'ISA, en 2007, nous a donné des chiffres. 63% des cultures sont tolérantes à un herbicide, 17% sont capables de synthétiser un insecticide et 18% sont les deux à la fois. Ces plantes augmentent l'usage des pesticides. Pour quelles raisons? Elles n'ont pas la capacité de synthétiser suffisamment de toxines Bt dans le stade de la petite plante, ce qui impose que toutes ces plantes sont systématiquement en même temps enrobées de néonicotinoïdes. Il est important de tester les effets synergiques entre les pesticides et les pathogènes, des OGM avec les pesticides, des OGM avec les pathogènes. Et ça, ce n'est jamais fait dans les dossiers d'évaluation. Les tests abeilles sont insuffisants. Les OGM devraient être soumis à la même réglementation que les plantes, que les pesticides eux-mêmes. Donc, il y a eu en 2011 une décision de la Cour européenne de justice, dans le cas Bablock, qui impose que tous les miels contenant du pollen génétiquement modifié soient étiquetés. Depuis, le marché mondial continue de fonctionner. En France comme en Europe, les miels continuent d'être vendus et étiquetés s'il s'agit de miel contenant des pollens transgéniques. La modification de la directive miel n'est pas une solution pour les apiculteurs. C'est une solution réellement pour l'industrie. Actuellement, et ce tableau vous le montre, il y a un nouveau maïs qui est en cours d'autorisation, le maïs TC 1507. Ce maïs est à la fois tolérant aux herbicides et capable de créer des toxines Bt, avec, et ce tableau vous le montre, 100 fois plus de toxines Bt dans la plante que le maïs Monsanto 810. Ces plantes-là doivent, avant d'être mises sur le marché, être évaluées comme des pesticides.
Quelle solution par rapport aux OGM? Exiger que les règles de coexistence, incluant les abeilles, soient mises en œuvre État par État. Demander une expertise scientifique indépendante sur les effets sublétaux des abeilles, incluant la synergie avec les pathogènes, avec les pesticides. Organiser la traçabilité avec une cartographie nationale, européenne et mondiale, utilisant les abeilles comme indicateur de la qualité de l'environnement, en pratiquant des analyses sur les miels ou sur les pollens, de façon à déterminer de façon certaine les zones dans le monde où il n'y a absolument aucune pollution génétique. Pour promouvoir des systèmes alternatifs de production, les apiculteurs européens se sont organisés avec des agriculteurs pour mettre en place un signe de qualité pour la protection des pollinisateurs, géré par une association indépendante européenne, contrôlée par des auditeurs indépendants. En France, il s'agit d'EcoCert. Chaque pays peut avoir un organe différent de traçabilité. L'objectif, de contrôler les pratiques agricoles, soutenir des projets de protection des abeilles, garantir la traçabilité, préserver la biodiversité et assurer formation et information à l'intérieur des entreprises agricoles. Les 6 critères clés du référentiel Bee-Friendly. Le premier, la traçabilité, pour favoriser les rotations favorables de culture. Le deuxième, une liste de molécules interdites. Il ne s'agit pas du zéro pesticide, il s'agit de lister les produits qui ont scientifiquement un problème par rapport aux abeilles. Des mesures de protection également par rapport aux abeilles, par rapport aux dates et aux conditions d'application. L'objectif, c'est qu'il n'y ait pas de pulvérisation de pesticides en présence des abeilles sur les fleurs. Concernant les OGM, c'est la tolérance zéro. Aujourd'hui, en l'absence de connaissances scientifiques suffisantes sur les effets des OGM sur les abeilles et le risque de pollution massive des produits de la ruche, les apiculteurs ne peuvent pas accepter qu'un produit soit certifié bon pour les abeilles s'il est contaminé avec des OGM. La mise en place de supports de biodiversité pour améliorer les capacités de nourriture des abeilles, des partenariats avec les associations d'apiculteurs, des ONG, le soutien à des projets de recherche indépendante. Et pour la récolte, limiter l'impact des récoltes sur les populations d'abeilles. Nous avons des publications scientifiques qui montrent que, en fonction de la vitesse et des modes de récolte, on peut avoir des kilos d'abeilles qui sont détruits sur la récolte de lavande en fleurs, par exemple, ou sur des fauches avec des très grandes vitesses de fauche avec les machines modernes. Donc l'association Bee-Friendly dessine un comité de contrôle qui supervise des auditeurs indépendants. Les productions des entreprises sont contrôlées, il y a des rapports de contrôle et le comité de contrôle permet une labellisation des produits qui sont mis sur le marché. Le tout, toute la communication est régie par une charte éthique qui empêche le greenwashing sur les entreprises partenaires. Les premiers produits en magasin, en Allemagne depuis 1 an, du lait et du beurre est vendu. Et la petite abeille sur les paquets est ce qui est le plus porteur pour la vente des produits. En France, prochainement, des yaourts, des fruits, des légumes et des cosmétiques seront vendus dans le référentiel Bee-Friendly. Prochaines étapes, accueillir de nouveaux membres dans l'association Bee-Friendly, l'association européenne Bee-Friendly, recruter des entreprises partenaires pour rentrer dans la certification, chercher les prochaines entreprises à certifier et donc obtenir que ce référentiel soit le plus large possible au niveau européen dans un premier temps, puis au niveau mondial. Je vous remercie. Igen érdekes előadását. Köszönöm szépen, hogy nem csak a kockázatokra világított rá, hanem megoldási javaslatokkal is előállt.
és most hallgassuk meg a Greenpeace-től Simon Gergely előadását. Köszöntök én is mindenkit. Én Simon Gergely vagyok, a Greenpeace európai méh projektjének a tudományos koordinátora, és én egy kicsit alapvetően arról beszélek, hogy miről szól a Greenpeace-nek ez a most már több mint egy éve elkezdődött méh kampánya, amiben hát az ellen szeretnénk föllépni, ami ugye Amerikában már megtörtént, hogy elhozták tömegesen pusztulni a méhek, vagy legalábbis tömeges kaptárelhagyást figyeltek meg, illetve úgy láttuk, hogy Európában is sok hasonló előjel mutatkozott, és ezért gondoltuk azt, hogy ha egy idejébe kezdünk itthon egy ilyen, hogy mondjam, elég jelentős kampányt, vagy elég jelentős munkát egész Európa szerte, illetve reméljük, hogy Európán kívül is tudjuk majd folytatni, akkor megállíthatjuk ezt a folyamatot, és nem következik be esetleg egy ilyen jellegű pusztulás. Szerintem általános dolgokat nem is mondok, mert már olyan sok hasznos, fontos dolgot elmondtak az előző előadásokban. Itt csak egy-két ilyen ábrát villantok föl, ami az ilyen nemzetközi Európai Uniós tanulmányokból benne szokott lenni, hogy milyen sok 265 milliárd euróra tehető a gazdasági haszon a rovarbeporzásból, illetve ami talán még fontosabb az, hogy a 71 legfontosabb terményből ugye 100 terményből 71 világ élelménynek 90%-a, az 4000 európai zöldség az a rovarbeporzástól függ. Ami talán még legfontosabb, amit már ugye a Békési úr előadásában is benne volt, hogy mi okozza vajon a méhek pusztulását. Mi erről tavaly év végén, idén év elején készítettünk egy ilyen nagyobb összefoglaló tanulmányt, ez magyarul is hozzáférhető, Bees in Decline, méhpusztulás címmel, és ebben próbáltuk összeszedni az elmúlt éveknek a vezető tudományos elemzéseit, kutatásait arról, hogy mik járulhattak hozzá az elmúlt években a méhpusztulásokhoz. És hát nagyjából mi is nyilván hasonló eredményekre jutottunk. Nyilván a betegségek és a paraziták mindenki számára a legevidensebb okai méhpusztulásnak. Mi egy másik körbe vettük a klímaváltozást, és egy harmadik körbe pedig a nagyipari mezőgazdaságot, aminek ugye része a biodiverzitás csökkenés, haszonnövények földhasználat változása, illetve maguk a növényvédőszerek. Azért ez fontos említeni, hogy itt többször elhangzott, hogy pesticid szó, a pesticid szó alatt nagyon fontos, hogy ne csak a rovarírtókat értsük, hanem gombolőszereket, gyomírtószereket, hiszen ezeknek a különböző együttes hatásai is mind problémákat jelentenek, és nyilván fölmerül a kérdés, hogy a GMO-k milyen problémát jelenthetnek. Szerintem nem megyek bele abba, hogy a nozema vírusok, méhakka milyen problémákat jelent, ez szerintem a legtöbb ember számára ismert. Viszont az biztos, hogy a méhek betegségekkel, élősködőkkel szembeni ellenálló képességeket ugye befolyásolja a tápanyagellátottság, illetve amiben biztosak lehetünk a különböző vegyszerek, vegyi anyagok is. Nyilván az, hogy a természetes élőhelyek széttöredeznek, csökkennek, ugye a monokultúrák nőnek, nagyon csökken a sokféleség, ez mindenféle élelmiszerstresszhez vezet, ahhoz, hogy korlátozódik úgy egyébként az egyéb, tehát nem a házi, hanem a különböző vadméheknek a fészkelési lehetősége, az mind probléma, illetve nyilvánvalóan a növényvédőszer használat, amire jobban kitérek, mert az a kampányunk az egyik nagyon fontos eleme. Illetve lehet tudni, hogy maga az éghajlatváltozás, felmelegedés, az extrém időjárási körülmények, csapadék megváltozás mind problémát jelentenek. Ugye amit idén Magyarországon tapasztaltunk, ugye a adatai szerint ilyen akár 20-30%-os néppusztulást, azt nagyon sokan ugye az extrém időjárásra írják. Mit tudunk a GMO-król? Ugye nagyon az a legnagyobb szerencse, hogy itthon nem kellett igazából vizsgálnunk a gyakorlatban, szabadba a GMO-k és a méhek együttélésének a hatásait, mert ugye, mint elhangzott többször, Magyarország szerencsére génmódosítástól mentes. Az viszont valóban igaz, hogy a rovarítószertermelő génmódosított növényekről elég sok adat van arról, hogy egyrészt ugye nem célfajokat
pusztítanak, és hasznos rovarokat, mint pacicabogarat vagy méheket károsíthatnak. Ugye ez a vizsgálat ez már elhangzott többször, hogy a nozemával megbetegedés aránya sokkal rosszabb volt azoknál a családoknál, akiket GMO kukoricapollen letettek. Ami egy általános probléma nyilván, hogy a GMO használat az általában a vegyszer, a növényvédőszer használat növekedésével szokott járni, ami ugye nyilván ugyanez a probléma akkor azt jelenti, hogy még fokozottabban ki vannak téve a vegyszereknek a méhek. Tehát ezt nem kell mondom, hogy mondjam, talán ismertetnem ebben a körbe sem, hogy a Greenpeace-nek a GMO-kkal kapcsolatban nagyon határozottan elutasító az álláspontja, mármint a mezőgazdasági génmódosítással szemben, és hát Európa szerte minden nagyon határozottan próbál föllépni gyakorlatilag minden egyes GMO használat ellen a Greenpeace. Pár szó arról, hogy a növényvédőszereknek, peszticideknek milyen hatásai vannak. Erről is már nagyon sokat elmondtak előttem szólók. Mi úgy csoportosították ezeket a hatásokat, hogy vannak fiziológiai változások, igazából 4 pont van, csak kiesett az egyik sorszám. Zavarok az élelemszerzés során, etetési zavarok és tanulási zavarok. Ugye tudjuk, hogy a elmúlt kutatások arról számoltak be, hogy nagyon sokszor, amikor nem akut mérgezésekről kell beszélni, hanem például ezek a neonikotinoid csávadószerek, amikről most ugye nagyon sokat beszélünk, azok, hogyha megjelennek a pollenben, a nektárban és a mutációs sebben, már ugye az önmagában kockázatot jelent, nem csak maga a fermentezés. És sokan többször elhangzott, hogy legalábbis előbb elhangzott, hogy az EFSA jelentés, hogy az Európai Élelmiszerbiztonsági Hivatal jelentésében elhangzott, hogy ezek a neonikotinoidok problémát jelentenek, és ez alapján ugye van ez a 2 éves felfüggesztés az Európai Unióban. Csak hogy mi egyáltalán az EFSA jelentés, ugye ez azt állapította meg, hogy a csávázás, neonikotinoidos csávázás kockázatot jelent a méhcsaládokra. Ugye egyrészt, ahogy mondtam, megjelennek pollennektárba, a mutációs folyadékba, és a vetés során a leporlás miatt is történhet mérgezés. És ezért lett az a döntés, hogy méhek számára nem attraktív növényeknél lehet csak ezeket az anyagokat engedélyezni, és ugye szabadföldi kísérletek is voltak az EFSA jelentésben arra, hogy például mutációs cseppek találkozhatnak a méhek ezekkel a szerekkel. Ugye az EFSA szerint a jelenlegi tudományos ismereteikben hiányok vannak és problémák vannak, egy csomó területet nem ismerünk, és ezért döntöttek úgy, hogy 2 évre föl kell függeszteni a használatot, hogy nagyon sok kérdés esetleg az alatt tisztázódhat, mert nagyon sok ismert probléma van, de nagyon sok területen nem megállapították, hogy igazából adathiány van. Ugye nagyon sok adatunk van a szubletális hatásokról, tehát a halálos adagathatásról, nincs elegendő. Igazából nincsen adat a méhekre jelentett kockázatokról, mikor méhharmadból, ha méhharmadra mennek, akkor milyen kockázatot jelent az esetleges vegyszerhasználat. Gyakorlatilag semmilyen információnk nincsen, vagy nagyon-nagyon minimális arra, hogy a méheken kívül más beporzókra milyen kockázatot jelentenek a vegyszerek. A mutációs csepp okozta expozíció kitettség ismeretlen, illetve azon a területen, ahol neonikotinoidokat, ahol csávázott növényeket termesztettek, az ott később vetett növényekre milyen hatása van, tehát hogy milyen fokon marad meg a talajba a vegyszer, és mondjuk egy sima vadvirágban, hogy jelenik meg, vagy egy más virágban, más növényzetben, amit ott, más terményben, amit ott termelnek. Illetve az, hogy a hosszú távon a méhcsaládoknak a fennmaradására, a fejlődésére hogyan hatnak a vegyszerek, erről is az EFSA szerint nincsen elegendő adat. Ugye nyilván a beporzó rovarokra a növényvédőszerek közül a rovarölőszerek jelentik a legközvetlenebb veszélyt, és ugye a világkorban nagyon gyakran kimutatták rovarírtó és gombölőszerek maradványait, és ugye amiről fogok később pár mondatot beszélni, ami már ugye a GMO-knál is felmerült, hogy a különböző hatások együttesen megváltozhatnak, tehát hogy GMO hatására pusztulnak el könnyebben nozemás megbetegedésekbe, így a különböző rovarírtó szereknek is együttes hatása van. Volt egy 2010-es Egyesült Államokbeli felmérés, hogy átlagosan 7 féle különböző rovarírtószer tartalmazó virágkoron kell élni a méheknek, ami nyilván nagy kockázattal jár. Mi is vizsgáltunk egyébként az elmúlt években virágporokat, polleneket, amiket méhkaptárból kaptunk
Európa szerte, és mi is azt látjuk, hogy igazából egy vegyi koktélba kell a méheknek élni. Van egy kísérlet arra, egy leírás, hogy körülbelül mi várható csávázás esetén, mennyi imidacloprid volt például a francia szabadföldi kukorica mintákban csávázás esetén, és azt látták, hogy a szárba levélben 4, a hímvirágban 6, és a pollenben 2,1 mikrogram per kilogramm volt a neonikotinoid tartalom, napraforgóban repszét is hasonló mértékben volt szennyezett, és ez a mennyiség az, ami a sok vizsgálat szerint már kockázatot jelent. Mutációs cseppekről most nem akarok hosszasan beszélni, mert már többen beszéltek róla, de lényeg az, hogy ugye egy magra fél vagy akár 1 milligramm neonikotinoid kerül, ami ugye igazából nyilván ez csak teljesen elméleti alapot, hiszen ilyen, a gyakorlatban nem létezhet ilyen, de hát ugye ez akár több százezer méhnek a kvázi halálos adagja, hogyha az LD50 értéket nézzük. És ehhez képest ugye független vizsgálatok szerint 100-200 mg per liter neonikotinoid van simán a mutációs cseppből, ugye ami a permetezésre jellemző értéknek a többszöröse. Egyébként múlt héten volt a Magyar Toxikológiai Társaságnak a konferenciája, ahol a kék vizsgálatait bemutatták, ahol szintén 200 mg per liter körül értékben találtak tiametoxámot és klotinoidint kukorica mutációs cseppjén. Nyilván, hogyha a méhek ilyen szinten szennyezett cseppeket elfogyasztanak, akkor elpusztulnak, alacsonyabb a koncentráció, vagy pedig csak hazaviszik a kaptárba, akkor ott okozhat ez problémát. A Greenpeace az a különböző nemzetközi statisztikák alapján, hogy miben pusztulnak el leginkább a méhek, illetve miknek legnagyobb a méhekre gyakorolt veszélyessége, tehát hol a legmagasabb az LD50 érték, illetve mik okoznak kockázatokat. 7 rovarítószerről állapította meg, hogy jelenleg valószínűleg problémát okoznak különböző használatok miatt Európa szerte. Ez a imidacloprid, tiametoxám, klotinoidin, ez a 3 neonikotinoid, amiről beszéltünk, a fipronil, amit szerencsére most nemrég szinten korlátoztak, illetve a klorpirif, a szipermetrin és deltametrin. Ezekről gondolja úgy a Greenpeace, hogy valamilyen formában korlátozni kellene őket, vagy akár párat teljesen be is kellene tiltani. Ezeknél a szereknek a jelentős részénél ráadásul megalapították ugye azt, hogy vannak úgynevezett szubletális hatások is. Ugye milyen hatások vannak a neonikotinoidokról, nem akkor erről már sokan beszéltek, inkább konkrét példákat mondok, de ugye többfajta élettani hatást figyeltek meg, gyűjtögetési szokás megzavarás, táplálkozási viselkedés, tanulási, szaglási problémákat figyeltek meg, illetve alapvető probléma volt, ami elhangzott, hogy nem egyszer meg se találják, fel se ismerik a számukra ismert szagokat. Ugye csak picit reagálok arra, hogy többször volt arról szó, hogy most itthon milyen kutatások voltak, vagy nem korábban a itthoni vitákban, és azt akarjuk csak mondani, hogy mi nem láttunk olyan átfogó kutatásokat eddig, lehet, hogy most már vannak, amik ez ilyen 5 ppb és alatti szinten jelentkező szubletális hatásokat kitettség alapján különböző áttételesen vizsgálták volna itthon, és ezért gondoltuk úgy, hogy Magyarországon is abszolút indokolt ez a tilalom, mert nem láttunk olyat, ami ezt cáfolta volna átfogóan. Pár szubletális fiziológiai elváltozásra való hatásra fölvillantok. Volt egy 2013-as vizsgálat, hogy amikor azt mutatták, hogy tiametoxam hatására testi fejlődés csökkent. Volt egy nagyon híres posztméhes kísérlet, ami a Science-ben jelent meg, ahol azt mutatták, hogy az anyagképződés posztméheknél kevesebb volt, illetve volt most a Apimondián is elhangzott híres kutatás, a Hatyin, a görög kutatás, amikor azt mutatták, hogy szubletális hatású imidacloprid hatására változnak a légzési ritmus, és különböző méhszervek kisebbek lennek, és akár családi szinten jelentkeznek ezek a problémák. Ezt szerintem bele sem megyek, mert végtelen számú ilyen kutatást lehet találni, ahol bemutatják, hogy olyan mennyiségű neonikotinoid, ami jellemző ugye a pollenre, nektára, az orientációs és navigálási zavarokat okoz. Itt igazából 5 nemzetközi ilyen publikációt mutatok be, hogy lerövidülnek a táplálékszerzési repülések, nem találnak vissza a méhek a kaptárba, késések vannak a táplálékszerzésbe, és ezeket mind leírták ezeken a cikkekben,
hogy ezek pusztuláshoz vezethetnek, vagy pedig hogy mondjam, komoly problémákhoz a kaptárba. Ami érdekes, hogy volt olyan vizsgálat is, mindig csak a neonikotinoidokról beszélünk, de Magyarországon ugye jellemzően szúnyogírtásban használt deltametrinről is lehet látni, hogy az is jelentősen lecsökkent a táplálékszerelési repüléseket ilyen szubletális mennyiségben. Szintén ugye a szaglási memóriára is